Sziasztok! Most bemutatom nektek a mini fűrészt, hogy milyen szuper és kiváló. Őróla lenne szó. A láncvezetője 15,24 centi, magyarul 8 inch. Nagyon egyszerű, sokan leszólják, pedig aztán nagyon bírja. Van egy 36 voltos aksi rajta, én most nagyon sokat fűrészeltem vele, most már 3 hete aktívan használom. Ennek nem automata a láncfeszítője, meg kell feszíteni, lánckenő olajtartály, fel kell pumpálni, közben macskám közbeszólt, szia Titya! Iszonyatosan bírja, menj innen, és elmutatom milyen jól vág. Mint látjuk, ez olyan 9 centi átmérő. Teljesen friss a fa, görcsös is, és mégis elbír vele. Nagyon könnyű, nagyon egyszerű, ajánlom. Sziasztok!